Jó reggelt, kedves kamámat! Ugyan mondja már, hová siet ilyen nagyon? Hová sietni csütörtökön reggel? A heti vásárba. Azt mondják a baromfinak, igen nagy az ára. Eladom ezt a tyúkot, úgyse nem akar tolni, nem akarok fészken ülni, csak kukorékol. Mutassa csak nekem, hiszen ez kakas. Szerélyelő rögtön felismertem, nézze csak azt a kukorikát, meg az éleskörű, kemény nagy sarkantyúja. Igazad van, látom, tudom, miért nem akar ülni a tojás. Ide,